Karácsonyon már hagyomány, hogy szeptember végén mindig összejövünk, és egy közösségi ünnepet tartunk. Az elmúlt években születi fesztivált tartottunk, és mindig összekötöttük mind a születi fesztivált lecsófőző versennyel. Immár 5. alkalommal rendeztük meg településünkön ezt a közösségi családi napot. Azt gondolom, nagyon sokan eljöttek hozzánk a mai napon, és egy igazi családi közösségi nappá tudtuk ezt alakítani. Én ezennel a mai napot hivatalosan is megnyitom, a csapatoknak nagyon jó főzést kívánok! Egy vegyes csapattal vagyunk itt. Egy nagyon kedves roma család költözött karácsonyra, aminek nagyon örülünk, és egybe szerveztük most a magyar roma főzőt is. Hát ez hagyományos alapjáraton az, hogy egy cigány ember fűszerezi, attól lesz másabb, attól lesz cigányos. Egy cigány asszony fogja fűszerezni, de ez egy közös főzés igazából. Az van benne többféle kolbász, lecsókolbász, debreceni, abból van kicsit csípős, ugye, hogy aki akarja, azt is megtalálja benne, de ne legyen túl csípős, hogy más is tudjon belőle enni. Mi egyszerű kolbászos lecsót fogunk csinálni, sőt kolbászos lecsót, így a kollega segítségével, és majd tárcsán fogunk mellé sütni egy kenyérlepényt. Szia! Azt szeretnénk tőled megkérdezni, hogy mi fő a kondérban, bár látjuk, de azt egy szakértő elmondhatja, hogy mi fő benne. Hát természetesen egy lecsófőző versenyen, lecsó, mi más? A hagyma az szerintem nagyon fontos, hogy abból mennyi van. Az elvisz minden. Többi viszont a fűszerezés. Aki minket nem állhat, törjen ki a búvárvat. Virágéknál ég a világ, sütik már a rántott békát, cimmez, cimmez, rettel, vicel, bum, bum, bum. Paradicsom a lecsó alapja, nélkül a főzés félbe is maradna. Csánaló a paprikán, ízik a mezőbe, szép asszony szerető, lakik Debrecenben. Finom lecsónál fontos az alapanyagok, a paprika, paradicsom, a megfelelő hozzávalók. Az előbb kóstolhattam tésztás lecsót, ami újdonság volt számomra, vagy most lehetett kóstolni ilyen rizstarhonyásat is, az is meglepő volt. Volt egy lecsó, ami nekem különösen ízlett, ez teljesen egy hagyományos lecsó volt, tojással készült, egy kis füstölt kolbász volt benne, de nagyon jó ízt adott neki, és szerintem ez a hagyományos a legjobb. Figyelj mindenki rám, figyelj, versenyzők! Figyelni, elkészülni, most!
A legtöbben már egy fél virslit megettek. Nézzük, hogy haladnak. Nagyon jó, nagyon jó. Van, aki már az utolsó teszi, úgyhogy én már őt látok kibontakozni bizonyos eredményeket. Csak szépen, finoman. Igen. Megvan a győztesünk, megvan! 3, 2, 1, most! Édes Istenem! Mérte valaki! Az 5. karácsonyi lecsó főző, némelyek szerint sütő, verseny 3. helyezettje nem más, mint a lecsó Nagy X. Gratulálok! Köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Köszönjük szépen, ügyesek voltatok! A 2. helyezett, mint a Kamoró csapat. El is gondolt szívből, köszönöm, hogy itt vagytok. Szeretnék átadni egy oklevelet. Adj neki a díjat akkor. Nagyon finom volt. Köszönöm nektek, hogy itt vagytok. Megint belecsapunk a lecsóba. Győztesen nem más az idén, mint a Bűneparti begyárok! Gratulálok! Ha jól tartottam, hogy születetek? Nem. Akkor nem. Nem, akkor nem. Gratulálok szépen. Serleget van egy oklevelet. Köszönjük szépen. És ennek jövőre is. Jövő, mindenféleképpen. Sok-sok lecsót, nagyon. Igyekszünk rajta, hogy egészséget adnak. Köszönjük szépen. Nagyon szépen köszönjük. Látjuk, hogy sok közös lesz. Így lesz, így lesz. Így volt.